Jó reggelt kívánok! Aranyhomok Postagalamb Klub Kecskemét, 2014. szeptember 16. Kedd. Azért kedd, mert a vasárnapi versenyt a nagy esőzés miatt nem lehetett megtartani, hanem csúsztattunk egy kicsit. Az időjárásról szeretnék egy néhány szót mondani. A nap ebben az irányban kel fel, amerről mutatom. Ez a nap felkelt, ez a keleti oldal. Ahogy fordítom a kamerát, ez a déli oldal. Ez a déli oldal, délkeleti rész. Ott lehet látni, hogy már szakadozik fel a felhőzet. És ez a déli oldal, ott már szép tiszta az ég, és a háta mögötti lévő rész, az északi rész, az teljesen független. A lényeg az, hogy az éjszaka folyamán nagy szél volt, és tisztult a levegő, bár most a ma reggel az viszont párás. Nem volt semmi rendkívüli az úton, megérkeztünk, megitattuk a galambokat, jelenleg is víz áll a galambok előtt, úgyhogy várjuk majd a megfelelő időt a starthoz.